Üdvözlöm a kedves nézőket! Órákon belül ránk köszönt a sabat, a hét legszebb napja. Az örökkévaló már régen megparancsolt, hogy ilyenkor milyen teendők vannak. Sokszor erre visszatértünk, ma egyebekre, de talán erre is visszatérünk. Stúdiónk vendége ez alkalommal is a Pilpulban, Radnóti Zoltán, a rabbi testület vezetője lesz, aki ez alkalommal még nagyobb posztot tölt be, hisz a rabbi testület maga tölti be az országos főrabbi tisztjét is, mint azt, ha műsorainkat nézték, értesültek róla, hogy váratlan körülmények között lemondott. Üdvözlöm, főrabbi úr! Mikor várható, hogy a rabbi testület összeül? Hallgatókat köszöntöm. A nézőket. Nézőket is köszöntöm. Hozzá van szokva a rádióhoz, igen. A jövő héten kedden ül össze a rabbi testület vezetősége, és kiírjuk a rabbi testületi ülés napirendi pontokkal, tehát ahhoz képest, hogy 10 napra is a pozíció be lesz töltve, újból reméljük. Igen, de akkor most jöjjék egy kis hochmetz, hisz Omer számlálás alatt nincs esküvő, nincs zene, nincs örömködés. Omer számlás alatt megszakad az Omer számlás, illetve lehet örömködni a zsidó állam születésnapján. De különben akkor sincsen esküvő. Kérdezem én, hogy egy ilyen örömteli dolgot, hogy teljesen demokratikus úton új országos főrabbit avatnak, illetve választanak. Ez nem egy olyan öröm dolog, ami az Omer számlálás kizár? Az öröm, ez egy eléggé objektív dolog, tehát lehet örülni Omer számlálás alatt, ami tilalmas, a zenés, táncos mulatságok, és még igen van nézőknek az, hogy a új országos főrabbit nem fogom citera szól, meg gitár szól nyakomon bevinni a bármi zsinogába, tehát nem lesz zenés öröm, de mindenképpen a neológia, a neológ mozgalom élére kell egy olyan rabbi, aki megjelenésével, jelenlétével, bölcsességével tud iránymutatni bárkinek ebben az országban, zsidónak vagy nem zsidónak, mert számítanak rá az emberek, tehát ez lesz... A szavazás az hogy történik? Titkos szavazással? Titkos, persze. De minden akkor honnét tudja, hogy kik a bejelentkezők? Minden, hát hogy a rabbi testület tagjai választóak és választhatóak. Tehát a világi vezetésnek csak tudomásul kell venni? Pontosan, alapszabály szerint a közgyűlés tudomásul veszi rabbi testület döntését, mert a közgyűlésnek nincsen joga beleszólni a vallási életbe, így a rabbi kinevezésébe, a rabbi funkciójába sem. A munkáltatói jogot a Kunos Péter igazgató gyakorolja fölöttünk, de ezen kívül teljesen autoriterek vagyunk. Teljesen independenek, még az időjárástól is függetlenek. Van-e valami feltétele annak, hogy valaki országos legyen? Mondjuk doktorátus, több éves gyakorlat, 10 éve a rabbi testület tagjának lenni. Azok a rabbik, akik valamilyen okfolytán nem a rabbi testület tagjai, akkor meg sem választhatók? A teljes egyértelmű, a szabályban elmondtam. A főországos főrabbi az lehet, aki a rabbi testület tagja, éppen ezért aktív és passzív választójoggal bír, tehát mindenki lehet. Bízni kell a rabbi bölcsességé, vagy olyat fog megválasztani, aki nem megosztva, inkább összefogó személyiség lesz, és a rabbik köztudottan bölcs emberek, és ilyet fogunk választani. Na, akkor tovább kérdezem. Elég diplomatikus voltam. Akkor tovább kérdezem. Szerintem túl diplomatikus. Nem lehet tudni, ki lesz magyarul, nem tudjuk. Ott jelszek jelölések. Na, de hát azért mégiscsak tudja azt, hogy ki áll vesztésre, ki reménytelen, kinek állnak a fények. Hát igen, majd mi beszélgetünk egymással sok mindenről, beszélgetünk minden emberre végig, beszélgetünk, hogy mit szólna hozzá, kire gondolna. Szép lassan mindenki a végig fogunk beszélgetni, és ki fog derülni, hogy ne legyen ebből fájdalom. Érdekes dolgok történnek az önök házatáján, vagy mondhatnám akkor akár úgy is, mert én nem csak zsidónak érzem, hanem napok óta akár papírom is van róla, hogy az vagyok, ha bár csak egy bizonyos internetes oldal listáján szereplek, na de hát az náda. Szóval az önök fellegvárának, a tudomány fellegvárának, ahol rabbikat gyártanak, meg kántorokat, meg ki tudja mi mindent, annak most van egy új rektora, vagy egy megbízott rektora. Pontosítsuk a nézők kedvéért, hogy a Mazsit vezetősége felhatalmazta igazgatót arra, hogy a 8 napon belül szerződés kössön Vajda Károllyal, 1+1 éves szerződést megbízott rektorként, ennyi.
Tehát még nincs új rektor, a rektor az ugyanaz Dr. Schöner Alfred június 30-áig, addig van szerződése, utána lesz új megbízott rektor, és hogy mi lesz utána, az egy másik kérdés már. A történelemben még nem volt a 150 éves intézménynek, a Ferenc Józsefről elnevezett országos rabbi képző intézetnek lánykori nevén, ma Orzse Magyarországi Zsidó Egyetem, olyan rektora, akinek ne lett volna rabbi haszmahája, rabbi diplomája. Ez többet nem kell? Lehet, hogy az előbb bölcsemberekről beszélt, igen, hogy pontosan, a rabbi bölcsemberek, tehát lehet, hogy ez a tradíció, hogy a rabbi képző élére mindig bölcsemberek. A macsit lehetősége úgy írta ki a pályázatot, hogy elegendő az, hogy diplomája van, világdiplomája van, és habilitált doktorátusa van. Tehát a kiírás alapján ugyanúgy a mazsisz lehetősége bölcsen. Hányadik nekifutása sikerült megválasztani? Rögtön első szavazás megválasztottuk. Második kiírás, első szavazás. Értem. Tehát tisztázzuk azért jó. Most, ha már beszélünk tradíciókról, Schöner Alfred bezárólag, összes rektora arabi képzőnek, a Blautól, összes rektora, a Blau, Bacher, mindenki, Seiber, mindenkinek volt a egyházi műveltsége mellett egy világi doktorátusa. A kontinuitás megmarad, tehát Vajda Károly egyetemnek az oktatója, ilyen pillanatban is, egyetem hallgatója volt, csak nem tudta összeegyeztetni az egyetemi karrierjét, a oktatói karrierjét, a hallgatói karrierjével, de ez nincs lezárva teljesen, tehát neki van egy nyílt jeckekönyve. Tehát innentől fogva rabbi képzőt, ő egy rabbi képző diákja volt a Károly. Hány évet abszolút? Ezt nem készültem fel ilyen kérdésekből, de azt, hogy most meg ott tanít. Na, a lényeg az, hogy ezzel a módon van fél kontinuitás azért létezik. Tehát a világi műveltség, a vallási műveltség megvan, és való igaz, nincsen olyan rabbi, aki Tehát a pályázatot nyújtotta be olyan rabbi, igen, aki erre alkalmas. Nem, aki mindenben a kiírása megfelelt volna, a magyar állam által, a felsőoktatási törvény által kiírt kiírásnak, hogy minek kell megfelelnie egy rektornak. Amiképpen ugye tudjuk azt, hogy mindenki fel egy orvosnak, tehát ez egy pozícióknak, betöltéshez kell, ez egy, ne felejtjük el, az egyetem, tudományos intézmény, az oktatás fellegvára. Olyan vezetője kell lenni, a magyar törvények szerint, aki lehet minden oktató vezetője és feje, ennek a magyar állam előtt előírásokat. 150 évvel ezelőtt a magyar zsidóság nyitott, úgy döntött, hogy nyitnak a világra, hisz ugye a neológok akkor külön váltak az ortodoxoktól, lehet, hogy tévedek pár tíz évet. 100 év, hát 50 év. 150 év, igen. Jó, igen. Igen, pár esztendő tévedés az a hokmecolásba belefér, és akkor nyitottak a világra. Nem nyitottak volna, akkor ma nem lennénk itt. Vagy nem ennyien lennénk itt. A kérdés viszont az, hogy nyitottak a rabbi képzőben, nyitni fognak-e a magyar többi zsidó szervezetek felé is. Itt konkrétan a reform zsidóságra gondolok. És azon felmerült, ott a kamera, ugye abba beszél bele, a mazsihisz. Ez az ön kamera, az enyém ott van. A mazsihisz neurológiai intézmény, az a neurológia alapján működik, és nem reformhitközség. Mazsihiszen belül a reformhitközségnek nem lesz olyan szerepe, ami döntéshozó szerep volna, beszélgetünk mindenkivel, leülünk, tanácskozunk, együtt dolgozunk, de a mazsisz egy neurológiai intézmény, és éppen ezért azok az alapelvek, amivel egy cikket írok éppen most, és be fog jelenni, talán vasárnap, amik elválasztja egymástól a neológ mozgalmat a reform mozgalomtól, az a Sulhanáruh. Sosem lesz átlépve. Tehát a legegyszerűbb az, hogy a Tórához, hogy állunk hozzá, vagy ilyen kifejezés, Tóra, minha samáim hi. Tórát ő is adta, vagy Tórát az emberek adták, írták. Ez nagyon komoly, nagyon boldog. Abba például azt, hogy Tóra az emberi bölcsesség műve, azt jelenti, hogy lehet változtatni.
írt a Mózes, átírt a Jesaja, akkor Brian Péter picit még belehúz. Az, hogy na tóra, nem. Az, hogy tóra, ez a, ez a, az, hogy Tóra minden samáim hé, Istenem, samáim. Ez a neológia. A reform ebben volt a nagy novuma, hogy az, hogy a Tóra az égi dolog, akkor ez egy olyan, olyan nem autoritás. Sokkal nem sokkal egyszerűbb azt mondani, hogy a Sulhanáruk, hisz a Sulhanáruk a Tórára. Nem, úgy van, hogy a napszabályban, Darvas kollégámnak a javaslata volt ez, a Sulhanáruk és az azt követő rabbinikus döntvények. Arab, mert ma már a Sulhanáruk alapján... Húha, ez olyan bölcselet, hogy akár lehetne is országos főrabbi. Ezen alapján több neozsinóga nem felelne meg, hiszen a elimádkozói pulpitusnak a helye, a asszonyoknak a az helye... Az OLED-nek, igen, nem a, középen, pontosan, hanem elől. A minnyennek az összetétele, mennyire szombattartó minnyen, ezzel rengeteg van. By the way, az ortodox is enged már ebből elég sokat a Sulhanárukból, mert ma már... Gyakorlatilag a utcán nem engedik. De a Tóra minden samáimból nem enged. Abban nem, de a utcán nem engednek ki egy ortodox ember, vagy pedig szemüveget nem szabad fölvenni, hiszen a szemben lévő nyáron pláne a hölgyeknél elég nehéz, illetve elmegy egy boltba vásárolni, odaadja a bankkártyát. Tehát egy napszemüveget hordani, és megvannak ahhoz, hogy vissza tudja tartani azt, amit vissza kell, hogy etikusan tehát tudjon élni. Ma már sokkal nőbb döntés az embereken, mint a Sulhanárukon, de még egyszer mondom, a neológia nem reform, nem ortodox, hanem egy modern vallásos mozgalom, egy nyitott mindenki felé, ki ezt az alapelvet elfogadja, van egy vonal, nem azt, hogy Rubikon, ez a furcsa hangzana, de van egy vonal, amin nem fogunk átlépni. Amíg na, a, ez... még befejezem, amíg még a rabbi testület elnöke, ez a vonal nem lépünk át. Hát mi ezt a vonalat már átlépjük keményen, hisz ahelyett, hogy öntől vagy Darvas főrabbi úrtól hajlanánk meg a smini heti szakaszt, majd egy nagyon kedves csinos hölgy fogja elmondani, de nincs rabbinikus küldetése neki, egyszerűen Tórát tanult, és meg tudja magyarázni emberi nyelven, sőt az országos rabbi képző pedagógiumát végezte el, aminek az egyik feladata, hogy hitoktasson, tehát beszéljen a heti szakaszról. Tanuljon mindenki Tórát, férfiak, nők, ez a feladatunk. Mi ebben a baj? Mégis mi az, amit Parashat Shminiből az aktuális heti szakaszból a legjobban kiemelne. Hú, ez... Illetve aktualizálná, hogy megfeleljen a jelen körülményeknek, amikor a közösségnek nincs országos főrabbia, amikor egyes tagjaik egy bizonyos heti lap listáján szerepelnek. Ki van rajta? Keresse meg. Nem van sok figyelőt. Na jó, rengeteg, a Shminiből rengeteg dolog van az étkezéstől kezdve. Tehát van egy érdekes történet, az elején, már nem készültem el a kérdésemet, nem szoktunk beszélgetni, de egy szimbolikus történet. Ez egy spontán történet. Ez nem, ez egy le van a Tórában, csak is gondoljuk tovább egy picit a történetet, hogy a 8. nap, hogy azt a Shmini a szentély felavatása, ugye a 8-as szám az egy furcsa szám, hiszen a teljesség a 7-es szám után következő szám, tehát a teljesség utáni állapot, például ezért van a gyereket 8-os kormányték körül, tehát egy nagyon misztikus a 8-as szám. Vagy mondjuk úgy magyarul, hogy vesszük fel Ábrahám szövetségébe. Igen, igen. És akkor az történik, hogy a főpap Áron, és nagyon izgul, jó hagyja fel a szentét mindjárt. És mi történik? Itt azt látja, hogy a két gyermeke odaugrik, nagy lelkesen, és őt megelőzve vesz egy tüzet, és berohan, hogy ő akar először áldozni. Zseni, ezek a figurák zseniálisak voltak, tehát nem egy utcai lókötők voltak, Áron gyermekei, és hirtelen mit látunk? Azt mondja a Tóra, hogy idegen tüzet visznek be hirtelen, azt látjuk, hogy kijön egy szentélyből egy tűz, és mindenki kettő gyerek meghal. Egészen döbbenetes. A nagy ünnepség, készen a nagy ünnepségre, hirtelen gyászba fordul. Ez egy olyan erős kép szerintem, az idegen tűznek a szimbóluma. Tehát van nekünk egy szentélyünk, amelyik ott volt a pusztában, majd ott volt a Jeruzsálemben, majd ott volt minden városban, Bétknesszetként, amikor a jeruzsálemi szentélyt a rómaiak, illetve korábban a babiloniak felgyújtották. Tehát a szentélynek mi vagyunk az örökösei, a mi zsinagógáink, ahol szolgálunk, imádkozunk, dolgozunk, épjük a közösséget, és azt mondja a Tóra, abban a pillanatban, hogyha valami szimbolikus idegen tüzet viszünk be,
hogy szimbolikus tűz jön ki a szentélyből. Tehát nem engedi bevinni. Azt jelenti, hogy van a sulhárukunk, nagyon fontos, vigyázzunk rá. Vannak a úgynevezett minhágjaink, szokásaink, vigyázzunk rá. Ezen kettősből jön össze a halakha, a zsidó törvény és az út, amin menni kell. És a Tóra arra figyelmeztet bennünket, hogy mindenkinek megvan a saját útja, mindig zsidó mozgalomnak, a lubavicsi ortodoxiától a reformig. Mindenkinek van a saját zsinagógája, amivel vigyáz a saját szokásaira, hagyományaikra. Hagyjuk az autoritását. Aki akar lenni szélsőséges ortodox, menjen oda, akar lenni szélsőséges reform, menjen oda, csak ne menjünk bele a másiknak ne vigyük be a másiknak a tüzet a mi zsinagógánkba, akkor abból a tűz lesz belül is. Hát vigyázzunk magunkra, és a magyar zsidóság, ez az én véleményem, csak úgy tud működni, ha egymást tiszteletbe tartva, egymás lángjait, lelkesedését nem megzavarva, olyan dolgot nem bevívva, oda nem illik, éljük a zsidóságunkat, és ez lesz a magyar zsidóság jövője. Ha ez nem működik, ha átul menni a másik oldalára, beteszik a lábunk, ami a kismalac mesébe, ugye a farkas odarakja a lábát, és megy bejebb. Ajaj, farkasokról túl sokat beszéltünk. Igen, tehát ez fontos, és ez az én mai üzenetem talán, hogy hagyják virágozni az összes virágot, én maucetungosan mondva, egy picit minden közösségünkben. Akkor mielőtt a mai Pilpulnak főszereplője maucetung lenne, most következik a kérdés, megnézzük, hogy főrabbi úr tud-e válaszolni rá. Nem tudok válaszolni. Rahasé lév. Anna Targém. Ez a rákás azt jelenti, nem is, a kérfélés nem ismerem. A lév a szív. A lév, az a persze, a lév a szív, a rákás az nitraché, és az érzelemmel teli szív. Az érzelemmel teli szív, és ha önök is tudni szeretnék, hogy mi is az a rákásai lév, akkor ha figyelik televíziónk műsorát, megláthatják. Izraelből érkeztek, Bönébrákból és Petah Tikváról, az a közel 20 fiatal, láthatóan zsidó kis cicesz és kipa van a fejükön, 18-tól 37 éves korig, akik, amikor tanulás közben hisz, ők Isten katonái, reggeltől estig tulajdonképpen tanulnak, nagy részük már családapa, 3-4 gyermek apja, reggel korán mennek tanulni a Silbe, aztán délután egy pici szünet után visszamennek, és a szünetüket nem arra használják, hogy aludjanak, hanem látogatják Izrael kórházait, énekelnek, zenélnek azoknak a betegeknek, akik egyedül vannak. Tehát jó szóval, zenével is lehet gyógyítani. Olyan embereknek az arcára hoznak mosolyt és örömet, akik már éppen talán egy napja közölték velük, hogy végzetes betegségük van, magukba fordultan, éppen teilimeket, zsoltárokat mondanak, amikor ők megérkeznek, szépen csendesen csatlakoznak az imához, avagy a zsoltármondáshoz, majd hirtelen énekelni kezdenek, és olyan érdekes dallamokat énekelnek, amivel gyógyítani is lehet. Bízunk benne, hogy hamarosan ez a sokszínű zsidóság, ennek is a tulajdonosa lesz itt Magyarhonban. Főrabbi úrnak nagyon kellemes hétvégét, Sabbat Shalomot kívánok, de mielőtt elbúcsúznánk, mondja el nekem, hány órakor kezdnek az ön saját kis provinciáján. Igen, hát mi hétkor kezdünk imádkozni, most már egészen őszig, 6-tól van tanulás, és van tanulás szombat délben is, és ne fedjük azt el majd, hogy szombat este ránk köszönt ijár hónap. Tehát akkor ma már kihirdettük, ugye, az új hónapot. Igen, újra lehet hirdetni, hogy fontos a Nisan ijár, a Sziván már, a Ómer 13. napján vagyunk ma, tehát egy nagyon szép dolgok. Tehát menjenek el sinagógákba, olyan helyre, ahol jól érzik magukat, otthon érzik magukat, ahol nem tüzet visznek be, és tüzet hoznak ki, hanem a szívüket viszik be, és lelkesen jönnek ki. Ez nagyon fontos, mert zsidóságot csak úgy érdemes megélni, hogyha ember élvezi, imádja, szerelmesben él. Természetesen így, Jirepüj etnesmathem, tehát a lelkük fog meggyógyulni. Ezt kell mindenkinek, hogy érezzük jól magad a saját zsidóságunkban, és tegyünk is érte. Ez az üzenetünk ezen a héten. Shabbat shalom, leitraot. Szóval csalom létrejött, és hódestov, jó hónapot és is. És hódestov,
Ijár Hava, mint ma már kiirdettük a sinagógába, Mocei Sabbatkor, azaz az új hét kezdetén. Rák köszön. Köszönöm, hogy minket választottak, ne felejtsék el, minden héten van Pilpul, vannak rabbik, van heti szakasz, és sok-sok okoskodás, melytől még érdekesebb lesz, és talán sokkal jobban megértjük helyünket a világba. Köszönöm, hogy minket választottak. Köszönöm.